Kiskörösváros és a szlovákság 300 éves története elválaszthatatlan, a helyi identitás egyik alappillére. Kiskörös idén ünnepli várossá avatásának 50. évfordulóját, mely a szlovákság számára is fontos jubileum, hiszen fél évszázada van annak, hogy 1972-ben megalakult a Szlovák Klub, mely napjainkban a kiskörösi szlovákok szervezeteként működik. November 26-án a Petőfi Sándor Művelődési Központ színháztermében néptáncosok, népdalénekesek, idősek és fiatalok, zenészek és versmondók, a kiskörösi szlovák hagyományok éltetői azért gyűltek össze, hogy megemlékezzenek erről a jelentős évfordulóról. Az eseményen részt vett Font Sándor országgyűlési képviselő is, aki a szlováksággal kapcsolatos gyermekkori emlékeit is felidézte. Kiskörös újra települő lakossága döntő mértékben felvidéki szlovákokból származik, és hála Istennek, hogy ennek a gyökerei mind a mai napig megtalálhatók. Részben már csak a viseletben, mert amikor én még gyermek voltam, akkor itt a vasárnapi istentiszteletre még viseletben mentek a hölgyek, asszonyokon volt ez különösen feltűnő és gyönyörű ruházat, de ma is pontosan őrzik sokan nagyszülőktől, mentették meg, és most féltve őrizgetik azokat a hagyományos népi iparművészeti kincsnek számító ruházatokat, amelyek itt a szlovákokra jellemző, és végül 50 évvel ezelőtt ezt egy egyesületi keretekbe foglalták. Mózer Györgyné Zsuzsi mama, mindenki Zsuzsi mamája, aki ezt annak idején a saját lelkesedéséből és az őt pártolók támogatásával megindította, és akkor már tudatosan készültek arra, hogy ezt a kultúrát, hagyományt, akkor már kiveszőben lévő nyelv felújítását, mert itt az egy anyanyelvi szinten szlovákul beszéltek. Én arra emlékszem, mivel anyai nagymamám, az szintén innen Kiskörösről származó szlovák volt, hogy amikor átjöttünk ide rokonokat látogatni, és a idős nénikék olyasmiről akartak beszélni, amiről nem akarták, hogy a gyerekek is értsék, akármilyen kis cserfes tréfa, vagy kikinek a barátja és barátnője című történetek, akkor gyorsan átváltottak szlovákra, abban mi már semmit nem értettünk, unokák. És ezt a hagyományt is, a nyelvi ápolást is, hála Istennek az Egyesület fölkarolta, és mindazokat, ami ilyenkor még a zenében, a néptáncban, és minden, ami jellemző a szlovák autentikus társadalom, népviseleteire, szokásaira, azt megpróbált ez az Egyesület átörökíteni. Szerencsénkre, különösen 2010-től a kormány jelentős támogatásokat adott minden civil egyesületnek, akik ezteket a hagyományokat őrizték, így aztán jó néhány alkalommal volt szerencsénk, hogy rendezvényeket szervezett az Egyesület, volt szerencsém őket támogatni is ebben. A gálaest Domonyi László polgármester megnyitó beszédével vette kezdetét, aki a fél évszázada működő szervezet vezetőjének, Gmózer Györgyné Zsuzsika néninek munkásságát méltatta. Most szlovákok szervezete ünnepe van, és a szlovákságunk hagyományőrzését rábíztuk egy szervezetre, akik kitűnően őrzik a hagyományt, és ennek a szervezetnek a motorja és vezetője 50 éve Mózer Györgyné Zsuzsika nénink. Zsuzsika néni, akit mindenki ismer, hiszen egy kitűnő pedagógus, iskolaigazgató, a szlovákok vezetője. Tehát ő az, és családja, szeretném mondani, ők azok, akik ennek a városnak a hagyományőrzését, a kultúra ápolását és a kultúráját nagyon nagy munkával és sok energiával valami úton, módon úgy alakult, hogy fölvállalták, és nagyon tehetségesek. Tehetségesek a szervezésben, tehetségesek a zenében, és tehetségesek abban, hogy igazi közösségi életet képesek élni. Persze, miért is van ez? Hát azért, mert anyuka így nevelte a családot, és olyan szervező erő és akarat van Zsuzsika nénibe a kiskörösiek iránt, a hagyományunk iránt, és az oktatás iránt, hogy mint egy vérbeli pedagógus, mint egy vérbeli tyúkanyó ül rajtunk 14 ezrünkön, és gyönyörűen irányítja
az egész városnak a hagyományos szlovák hagyományaink megőrzését. Nagyon nagy elismerés és nagyon nagy köszönet jár Zsuzsika néni, drága neked, és nagyon-nagyon szépen köszönjük, hogy ezt az 50 évet megkaphattuk tőled. A műsoros est a Kevi Petőfi Sándor gimnáziuma és technikuma diákjainak énekével indult, majd az idősebb generáció Barkóczi Jánosné, Hazafi Sándorné és Turá Jánosné szlovák népviseletben szlovák nyelven köszöntötte az ünneplőket. Dobri večer, prajem vám! Jó estét kívánunk mindenkinek! Radujeme, že ste prišli k nám. Örülünk, hogy eljöttek hozzánk. Ja som už 50 rokov chodím do slovenských dievčencí. Ica néni 50 éve jár a szlovák közösségbe. Ja som troška mladšia, ja len 30 rokov chodím sem. A Ica, ő fiatalabb, ő 30 éve jár a szlovák közösségbe. Az eseményt megtisztelte jelenlétével dr. Horváth Endre, az országos szlovák önkormányzat alelnöke, és Király Katalin, a Magyarországi Szlovákok Kulturális Intézetének igazgatója is, aki évek óta figyelemmel követi a kiskörösi szlovák hagyományok ápolásában élenjáró Szivárvány Szlovák Táncegyüttes munkásságát. Én nagyon régen kerültem Kiskörösre, egyszer hívtak engem ide zsűrizni, 92-ben. Előtte is már ismertem az együttest, hiszen nagyon-nagyon sok mindenkivel a Szivárvány Táncegyüttesnek köszönhetően kapcsolatban voltam. Az idősebbekkel nem, akkori életkoromnak köszönhetően, de nyomon tudtam követni az ő fejlődésüket, tevékenységüket. Viszont volt egy kis időszak, amikor úgy a Szivárvány Táncegyüttes eltűnt, a szlovák szervezet politikai vonalon nagyon aktív volt, és mivel valóban Dunaegyháza, a Miske és Kiskörös annyira kiesik a nagy szlovák nyelvszigetekből, megpróbáltuk a Békéscsabai Regionális Központhoz társítani őket, és megpróbáltuk bevonni az országos rendezvényeinkbe, hogy valaki gondoskodjon róluk, és nem hangzott el ennek a személynek ma a neve, de ez éppen István Anna volt, az akkori Szlovák Kultúraházának igazgatóasszonya, és hát nagyon nagy szerencséjük volt, mert Zsuzsa néni, Gmózer Györgyné olyan aktív volt a szlovák politikai berkekben, hogy az országos szlovák önkormányzat elnökével, Fuzik Jánossal is nagyon jó kapcsolatot ápoltak. Mindig megtalálta azokat az embereket, akik tudták ezt a közösséget segíteni. És én úgy gondolom, hogy most, amikor a csoportjuk, a szervezet, a korábban születettek társasága nagyon sok erőt ad nekik az, hogy látják maguk előtt az utódaikat, látják a Szivárvány Táncegyüttest, amelyik, én azt kell, hogy mondjam, hogy most így a 45 után újjá, vagy a 40 után, bocsánat, már az 45-öt megelőlegezem nekik, a 40. évforduló után újjáélettek, új vezetőt kaptak, új stílusban dolgoznak. A nyáron éppen Csehországban együtt képviselhettük a magyarországi szlovákságot, és úgy gondolom, hogy olyan nagy elánnal vágtak bele ebbe a munkába, hogy az az örökség, amit az 50 évvel ezelőtt megalakult szlovák klub, majd később szervezet, hozott magával, az sikerült azokat a hagyományokat átvenni ők. A gála esten fellépők sorából a Szivárvány Szlovák Táncegyüttes produkciója sem hiányozhatott, akik is a szegi táncokat adtak elő. Zakraj! Thank you.
műsorban Suba Sári népdalénekes előadását követően a legapróbbak is színpadra léptek. Az erdőtelki óvodások a Mártonnapi ünnepkört idézték a színpadra a gála esten, bemutatva az intézmény főnevelési irányelvét, a német nyelvoktatást, valamint a néptáncot és a hagyományápolást. A műsorra Mucsi Anna Mária és Tamás Szilvia óvodapedagógusok segítették a felkészülést. Jancsi Pál verse, közönség köszöntő. Kicsiknek meg nagynak, e mai nap ünnep, szeretettel köszöntjük, most kik itt egybegyűltek. Kedves közönségünk, kis figyelmet kérünk, míg sorjában szerepünkkel, elétek kilépünk. Hisz a kedvetekké tanultuk a verset, hadd mondhassa minden szülő, ügyes ez a gyermek. Türelmeteknek is megtérül az ára, víg gyerekké váltok, ti is egy-két órácskára. A kiskörösi óvodák Szűcsi tagovodájában a szlovák hagyományok ápolása kiemelt szerepet kap. Az óvodás gyermekek szlovák tánccal készültek a jubileumra. Váriné Szlovák Erika és Kecskemétiné Vicián Ilona készítette fel őket. A gála műsoron sem feledkeztek meg a Petőfi bicentenáriumról. Különleges produkcióval készültek, hiszen Knébel Spitz Eszter kínaiul, míg Li Csini magyarul szavalt Petőfi verset. Petőfi Sándor, álmodom-e kínaiul? Sü mong, sü zhen, sü kúnyang, sü nüshen. Zongshi kunyang, zongshi nüshen, juyen ta yu wo jingshen. Petőfi Sándor, álmodom-e? Álmodom-e, vagy látok igazán? S akit látok, tündér-e, vagy leány? Akár leány, akár tündér lenne. Mit bánnám én, csak belém szeretne. Li Csini nem először járt Kiskörösön, hiszen október 26-án a Budapesti Kínai Kulturális Központ előadásán már hallhatta a közönség Petőfi verset szavalni. Nagyon szeretem, mert ilyen sok érzelem van benne, és az iskolában is nagyon-nagyon gyakran tanuljuk a verseket, igen, Petőfiről. A Petőfi kultusz ápolásának Kínában is régi hagyománya van. A diákokat ott is megismertetik nagy költőnk munkásságával. Ja, Kínában volt ez a Szabadság és Szerelem című vers, ezt átfordították kínaira, és most ezt tanítják 7. és 8. és ez egy ilyen kötelező vers, úgymond. Az esten Szedmák András tárogató játéka és a régi fényképes emlékek felidézése után a Kiskörösi Szlovák Szervezet 50 éves tevékenységéről vetítettek le egy rövid összeállítást, majd a megjelentek személyesen is megköszönték Mózer Györgyné áldozatos munkáját. A város nevében Domonyi László polgármester, a Szivárvány Szlovák Táncegyüttes képviseletében Markó Jánosné és Barkóci János, a Kiskörösi Szlovák Nemzetiségi Önkormányzat nevében pedig György Ernőné köszöntötte a nem olyan rég 80. születésnapját is ünneplő Zsuzsika nénit. A köszöntők sorában volt az Országos Szlovák Nemzetiségi Önkormányzat alelnöke dr. Horváth Endre is, aki elmondta, hogy országos szinten egyedülálló, hogy fél évszázadon át aktív egy szervezet, ami példaértékű. Ahogy ma láttuk, ezen az ünnepségen a maga a város és a város elöljára is külön figyelmet szentelnek a szlovák hagyományok, ugye nem ápolásának, hanem megélésének, és ez külön köszönet érdemi, külön köszönet jár érte. És igen, hát a Petőfi, ahogy mi is szoktuk tartani, és mi is egy kicsit a magunkénak tartjuk, szintén egy külön helyet foglal el, és a kettő együtt, a szlovákság és Petőfi szeretete és Kiskörös, így önmagában egy, nevezhetjük azt, hogy
egy gyémánt szem a magyarországi szlovák nemzetiség körében és életében. A jubileumi gála műsort a karácsonyi ünnepkörben teljes egészében levetítjük.